Sziasztok! Megnézzük, hogy mi újság az Excel, mit lehet róla tudni, hogy van ő, mi van vele, minden, amit szoktunk. Hétfőn lesz megint a szokásos ingyenes elengedés, élő bejelentkezés. Egy kicsit változik, most a szorongás jön hozzá, és természetesen az eddig tanult technikákat, és azt is visszük tovább, és hozzájön a szorongásnak egy más módszerrel való megközelítése és oldása, és a következő alkalmakkor ezekre lesz a hangsúly, és a holnapi szombati videók alatt lesz majd oda is a regisztráció, és a videók alatt a szombati alá tervezem, hogy elkészülnek a személyes találkozóknak az időpontjai, és azt is oda teszem, és az ahhoz tartozó regisztrációs linkek is, hogy ott is lehet regisztrálni már, aki most nem tudott itt lenni májusban, hogy akkor a júniusról nem maradjon le, és lehessen tervezni vele, ezért ott lesz, úgyhogy és egyéniben is tudtok most hozzám jönni, most lehetőség van, vagy nyitva van a lehetőség, úgyhogy és megkezdjük akkor most, miután így elmondtam, és megkevertem a lapokat, megkezdjük azt, hogy mi van ezzel az Excel, megtudjuk, megkérdezzük, hogy mi van ezzel az Excel. Ez az X. Mi van ezzel az Excel? Rózsaszín felhő mámorban úszik. Hát ez jött itt közben, mikor ezt így kiraktam. Hát valójában van neki valaki a szívében, szívének kedves személy, aki tényleg ott van, tehát akit mély érzésekkel van iránta, viszont nem felhőtlen ez a boldogság. Lehetséges, hogy itt olyan kommunikációs nehézségek vannak, ami miatt itt van ez a szomorúság, itt van ez a problémás időszak, de majd mindjárt elkérdezünk, hogy akkor mit jelent itt ez a szomorúság. Hát, úgy mondhatnám, hogy vihar dúl a lelkében. Valószínűleg ez egy olyan személy, mindjárt rá is kérdezek, hogy ki ez a személy, mit tudhatunk meg róla, akivel nem egyszerűen kapcsolódhat, vagy egy már volt kapcsolódás, és akkor emiatt van benne ez az ellentmondás és ez a belső vihar. Na lássuk akkor a szeretett nőről, mit tudhatunk meg. Úgy gondolom, hogy azt feltételezi, hogy vele vége lett. Hogy olyan nagyon megváltozott a kapcsolat, hogy remény sincsen már arra, hogy ezzel a személlyel neki bármilyen dolga legyen. Ez lehet akár te is, tehát lehet egy ex. Vagy lehet valaki, olyan valaki, akiről ő lemondott, vagy éppen lemondóban van, mert, és ezért akkor így érthető itt középen ez a szörnyű állapot, amit ő megél. Na nézzük itt a szerencsétlenséget. És ami közben jött az, hogy ő lehetséges, egy olyan verzió jött, hogy volt egy találkozó, ami aztán nem jött össze, vagy egy találkozónak az ötlete, és nem jött össze, akár külső körülményeknek a hatására, akár bármilyen más következtében, és ebből vonta le ő ezt a következtetést, hogy akkor itt vége mindennek, itt akkor már nem lesz ebből semmi. Ez tipikusan az, amit a nők szoktak gondolni, a másik személynek a reakciójából,
olyan messze menő következtetéseket képesek levonni, tapasztalatból tudom, hát nő vagyok, szóval, hogy olyan messze menő következtetéseket tudunk levonni, hogy még egy el sem kezdődött kapcsolatot végigéljük, és már le is zárjuk. Tehát, hogy ez is valami ilyen, hogy itt egy ilyen apróságból valami egészen elképesztő következtetésre jut, és emiatt gyötrődik. Hát megnézzük akkor, hogy jössz te ebbe a képbe, hogy te vagy-e az, aki miatt gyötrődik, hogy te vagy-e az a személy, aki itt volt, akivel szerinte lezáródott ez a kapcsolat, vagy éppen lezáródik. A kérdés az akkor, hogy hogyan gondol ez az ex a nézőre, milyen gondolatai vannak vele kapcsolatosan. Milyen gondolatai vannak vele kapcsolatosan? Nagy reményeket fűzött, vagy fűz még mindig hozzád tulajdonképpen, de a körülmények azok ott vannak, és állandóan megakadályozzák őt, és vagy titeket, de leginkább azt hiszem, hogy őt, és ezek a remények eléggé bizonytalanok, vagy szinte már reménytelenek. Na nézzük itt az ellenséget, hogy mi itt ez az akadály. A vágyai tulajdonképpen az is lehetséges, hogy a veled kapcsolatos reményeit próbálná ő elengedni, de az akadály az, hogy olyan erősek a vágyai irántad még mindig, ami újra és újra előjön belőle, hogy ezzel nem nagyon tud mit kezdeni, főleg akkor nem, amikor egyedül van, és olyankor lehet, hogy ezt a reménytelenséget éli meg. Na nézzük még itt a kevés pénzt. Itt lehetséges, hogy vagy az otthonában, vagy az ő családi hitrendszerében, tehát amit ő hozott magával, hitrendszerében vannak olyan elemek, amelyek ellentmondásban vannak a veled kapcsolatos gondolatai és reményeivel, és emiatt ő úgy gondolja, hogy itt ezt hátra kell hagyni, mind a vágyait, mind azt, amit ő szeretne, mert hogy azt úgy nem lehet. Szóval, hogy így ezt érzékelem itt, hogy ő úgy gondolja, hogy nem lehet, amire ő vágyna, azt neki nem lehet megtenni. Mert hogy itt van a tiltás, itt van az, hogy ez nem lenne jó. És akkor ezt éli meg, mint nehéz körülményeket, annak ellenére, hogy lelke legmélyéből vannak neki kívánságai és vágyai, amit szeretne, hogyha megvalósulnának, de nem tudja. Na nézzük akkor, mi itt ennek az exnek milyen érzései vannak a nézővel kapcsolatosan, mit érez iránta, mit érez a néző iránt ez az ex. Hát én nem tudom, betegesen szerelmes. Viszont mégis úgy arra kényszerült, mondjuk így, az ő érzései szerint, hogy a kettőtök kapcsolatát hátrahagyja, és lehet, hogy erről nem is beszél, mert nem, vagy a másik eset, ami még lehetséges, hogy ő nem beszél arról, hogy van egy másik kapcsolat, tehát abban a kapcsolatban, ahol most van, ott úgy érzi, hogy ő neki ott érzelmileg muszáj oda kapcsolódnia,
és emiatt kell hátrahagyni minden mást, ami nem ahhoz kötődik. Ugye, amit az előbb mondtam, hogy megjelent itt, hogy az ő családi mintái azok, amelyek dominálják az ő gondolatát, az életét, az egész mindenségét, és ezt így nem tudja összeegyeztetni, és itt azért mondom, hogy két eset lehetséges, hogy vagy te vagy valakiknél, az egyik csapatnál ez, a másiknál az igaz, hogy valahol te vagy az, akit mérhetetlenül szeret, és ennek ellenére mégis azt gondolja, hogy hátra kell hagyni a kettőtök kapcsolatát, bármilyen másokból, majd mindjárt rákérdezünk, valahol meg az a verzió van, hogy van egy családról, kapcsolatról alkotott elképzelése, amit úgy gondolja, hogy ő ott annyira érzelmileg, annyira oda van lekötve, annyira oda van kapcsolódva, hogy emiatt aztán minden mást hátrahagy, téged is beleértve. Na, megnézzük itt a betegséget, hogy ez mit jelent itt ez a betegség. Lehetséges, hogy itt ez most nem biztos, hogy ehhez kapcsolódik, bár az is lehet, hogy ahhoz a második verzióhoz, hogy van egy család, egy kötelék, ami minden mást felülír, és oda van ő érzelmileg bekötve, ami aztán mindent megbetegít körülötte, mert ott azokat neki el kell tartani, ott azokat neki, ott neki anyagilag kell helytállni, bár, és akkor itt az jelenik meg, és ez okozhatja az ő negatív megélését is, megtapasztalását is, hogy ő nem teljesen ért el ezzel egyet, hogy miért ő neki kell azt ott teljesen eltartani, miért kell neki annyit dolgoznia, de mégis még erősebb ez a fajta kötelék, hogy de neki ott helyt kell állnia. És akkor itt nagyon gyakran bejön ilyen esetben az érzelmi manipuláció. Manipulálni mindig érzelmileg lehet, ezért nagyon fontos, hogy megtanuljuk az érzelmeinket felismerni, megismerni, kontrollálni, és tudni azt, hogy mikor manipulálnak bennünket, ezt fel kell ismerni, és nem azzal manipulálnak, hogyha én azt mondom neked, hogy te most akkor ezt csináld meg. A manipuláció ez nem ilyen egyértelmű. A manipulációt az csak az ismeri, aki már kiszabadult belőle, és így visszanézve látja meg, hogy milyen láthatatlan módon manipulálnak érzelmileg bennünket. Például, mondok egy példát, amikor valaki azt mondja egy másik szeméről neked, hogy mit szólna hozzá az a másik érintett személy, ha megtudná, hogy te ezt csináltad, és ezzel benned elülteti azt a kételyt, hogy biztos nem tetszene neki, amit én most csinálok. Holott egyáltalán nem biztos, hogy ez így van. De az, aki ezt neked mondja, ő téged manipulál azért, hogy azt a másikat befeketítse előtted. És ez számtalanszor így megtörténik az életünkben, ilyen jelleggel. Vagy például abszolút manipulációs technika, amikor valakit megváltolunk valamivel, és akkor mit tudom én, azt mondjuk rá, hogy ő egy ilyen elhagyós fajta, mert én tudom, amit tudok. Nem mondja el, hogy mit tud, csak az, hogy elhagyós fajta. Mert én tudom azt, hogy mit csinált. És mondd el, nem, hát én nem akarom őt bajba keverni, de akkor mondd el, nem fogja elmondani. Tehát aki nem mondja el feketén-fehérén a tényeket, csak így vádol, az mindig manipulál. Ez egy nagyon fontos ismertető jel az érzelmekkel való visszaélés tekintetében. És én nekem itt azért beszélek most erről, mert itt azt érzem, hogy ő egy hasonló jellegű
energia fogja, és ő ezzel nincs tisztában, és nem is nagyon tud tisztában lenni, és ebből nagyon nehéz kiszabadulni, pontosabban attól, hogy én most ezt elmondom neked, még nem fogsz tudni kiszabadulni belőle. Ha ilyen szituációban vagy, ha felismered, akkor legfeljebb fel tudod ismerni, de ehhez nagyon erősen kell a saját tudatszintedet emelni, mert az az egyetlen, amivel ezt a manipulátort le tudod, nem le tudod győzni, egyszerűen ő fog leválni rólad. De mert hogy te nem tudod őt leszedni. Tehát csak ő tud téged dobni, és ezt meg csak akkor fogja megtenni, hogyha te sokkal magasabb rezgésszintre kerülsz. Mindaddig, ameddig ez nem történik meg, addig te vagy az elszenvedője ennek, te vagy az érzelmi károsultja, ahogyan ő ennek a kapcsolatnak az érzelmi károsultja. Na nézzük itt a tolvajt. Igen, itt az mutatkozik meg, hogy ő mindent hátrahagy, mindent alárendel pontosabban ennek a kapcsolatnak, amit ő úgy hisz, hogy ő neki ott helyt kell állni, mert neki ezt tanították, mert neki ez van a hitrendszerében, a gondolatvilágában, hogy annak úgy kell lenni. Mert ugye mondok erre egy példát, hogy állandóan azt halljuk, hogy a család az minden, és ebben én teljesen egyetértek, kivéve, hogyha az a család az tele van manipulátorokkal, és vagy van benne egy olyan, aki az egészet leuralja, és mindenkinek annak az egynek kell, és megnyomorítja az életüket, mert tele lesznek megfelelési kényszerrel, mert nem veszik észre, hogy állandóan meg akarnak felelni annak az egynek, mert az az egy olyan módon uralja őket, és akkor ez nem csak a gyermekét, hanem az unokáját, sőt, még a dédunokáját is meg fogja fertőzni, meg az ükunokáját, tehát ez így meggenerációkon keresztül. Ezért nagyon fontos az, hogy ilyennel dolgozzunk, és ilyen módon erősítsük, mert mint mondtam, amikor a rezgésszintet felemeljük, akkor tudunk felülkerekedni ezen az érzelmi manipuláción, mert hogy akkor ő fog leválni rólunk, mert ezzel ő nem tud, nem kompatibilis, és nem tud hozzá kapcsolódni. És itt ilyen helyzetben van ez az ex, és úgy kapcsolódik te hozzád, hogy hiába lenne, vagy van érzése irántad, egyszerűen olyan, mint ahogy mondtam, hogy így mentális rabságban szenved ennek a érzelmi manipulációnak a hatására. És például ez, hogy a család a minden, vagyis hát ami kijött neki, az a minta, amit a családjából hozott, az is már lehet, hogy ilyen manipuláción alapszik. Mint ahogy mondtam, hogy ez bizony öröklődik, és nem úgy öröklődik, hogy a génjeinken, hanem az, hogy ezt látjuk mintaként, és akkor ezt tanuljuk meg. Na megnézzük, hogy hogyan alakul a kettőtök kapcsolata, tehát a kérdés az, hogy mire számíthat a néző ettől az ex-től a következő 1-2 hétben, mire számíthat a néző a következő 1-2 hétben, ez itt nagyon ki akart jönni. Ide teszem. Lehetséges, hogy nem nagyon tudtok találkozni, vagy legalábbis úgy alakulnak a dolgok, hogyha még akár meg lett volna beszélve egy találkozó, akkor az sem nagyon tud összejönni. Vagy legalábbis a találkozóknak, ha mégis összejön, akkor jó lenne, hogyha valamilyen más lefolyása lenne, mint amilyen eddig volt, és abban neked nagyon nagy részed lehet. Na, akkor rákérdezünk itt, hogy mi ez a találkozás, meg a halál, tehát miért kell változtatni, vagy mit? Mit kell változtatni, miért, hogyan? Itt is megint azt jött ki, hogy valami újítást kell belevinni, valami más szintre kell emelni. Lehet, hogy a régi beszélgetős
beszélgetésekre kell újra visszatérni, vagy azt a fajta energiát kellene visszahozni, és ezzel tudnátok a kettőtök kapcsolatát rendezni. Nézzük még a kevés pénzt, hogy itt mit tudhatunk meg. Úgy gondolja, valószínűleg ő, az az ex, hogy ahogy az előbb is láttuk, hogy itt a kettőtök kapcsolatának nincs jövője, mert annyi nehezítő körülmény van, hogy még a vágyaitokat is háttérbe kell szorítani, titokba kell tartani akár, magatok előtt is, vagy a világ előtt is, és emiatt nem látja a lehetőséget, de az, hogy mi nem látunk valamilyen lehetőséget, az nem jelenti azt, hogy nincs. És ez nagyon fontos lenne, hogy ezt így megértsük, hogy attól, hogy mi nem tudunk valamit, az nem jelenti azt, hogy nincs megoldás, hanem azt jelenti, hogy rossz helyen keressük, vagy nincsen elég hitünk abban, bizodalmunk abban, hogy az égiek bármit el tudnak intézni, és olyankor kell azt kérni, hogy segítsen, és nem azt, hogy mit csináljanak. Ez nagyon fontos, hogy ezt megjegyezzük, hogy ne utasítgassuk már mi az égieket, hogy ezt meg azt szeretnénk, hanem azt mondjuk, hogy segítsen a Jóisten, segítsenek az égi segítők, és úgy, ahogyan a teremtőnek az jó, vagy ahogyan az a legjobb mindenkinek, ez a legoptimálisabb kérés, hogy olyan segítséget kérünk, ahol mindenki a legjobban jár, és nem baj, hogyha nem úgy jön, ahogyan mi szerettük volna. Egyszerűen csak fogadjuk el, hogy akkor ez most így pillanatnyilag ez a legjobb. Én ezt vallom, mert úgy gondolom, hogy ez ami nagyon előre tud bennünket vinni, és én ezt tapasztaltam meg az egész életemben, és ezt adom át az olvasásoknál is, mint a lehető legjobb tanácsot az én véleményem szerint, és köszönöm, hogy itt vagytok és megnézitek a videót, és köszönöm a lájkot, a kommentet, és mint mondtam, egyéni konzultációra van most lehetőség, nyitva áll a lehetőség még egy darabig, és tudtok regisztrálni, a leírásban megtaláljátok az elérhetőségemet, vagy a linket, ahol kártyával már ki is tudjátok fizetni a díjat, és akkor utána én írok rátok, vagy előtt írtok rám is, és megbeszéljük az időpontokat, és az, hogy mit, hogyan lehet rendezni. És itt ne felejtsétek meg az ingyenes alkalmakat, a hétfőit és a következő havi személyes találkozást, ahol egy csomó mindent meg tudtok kérdezni egymástól is, meg tőlem is, és én mindig készülök rá, hogy hogyan újabb és újabb tudással gazdagítsalak benneteket, mert ahhoz, hogy megváltoztassátok az életeteket, fontos tudni, hogy mi az, és meglátni, hogy mi az, ami változtatásra szorul, és mi az a néhány technika, amivel ezt sikeresen meg tudjátok oldani, és én ebben igyekszem segíteni nektek, úgyhogy köszönöm mindannyiótoknak, és amíg nem találkozunk, addig mindenkinek minden jót kívánok, sziasztok!